Sziasztok! Most a Skype programot szeretném ismertetni veletek. Ez egy nagyon jó program, mert lehet beszélni ismerősökkel, barátokkal. Hogyha előfizettek, akkor még lesz kreditetek is, amivel fel tudtok hívni akárkit vezetékes telefonon, vagy akár mobilon, de Skype segítségével hívjátok föl, és ő mobilon vagy vezetékesen fölveszi. Na nézzük, Skype-et itt lehet kijelentkezni, állapototok lehet elérhető, nincs a gépnél elfoglalt, láthatatlan, kijelentkezett. Elfoglaltok vagytok, akkor nem kaptok üzeneteket. A kijelentkezés ez ennél a kettőnél ugyanaz, kijelentkezés, csak itt visszaállítatod magad elérhetővé, nem kell bejelentkezned újra jelszóval felhasználóval. Nézzük, hát ilyen partnert fel lehet itt venni, ez fontos, mert ezekkel tudsz beszélni, hát itt beírod e-mailjét, nevét, vagy Skype nevét, amit tudsz róla. Hát igazából ennyit lehet nézni, kapcsolódni lehet a Facebookhoz, ott is tudtok üzeneteket küldeni egymásnak, a Facebook segítségével, tehát a Facebook ismerősödet tudod meghívni, üzenetek kell valahova, vagy bármi, tudsz vele beszélni. Súgóban meg lehet nézni, hogy a Skype névjegyét, és most nekem ez a verzió van meg, és ennyi. Itt például nekem ez a hangtesztelő van most bejelölve, csak hívással föl lehet hívni, itt lehet neki üzenetet írni, ezzel küldöd el az Enterrel, meg persze itt smile-kat is lehet, de ha beírsz mondjuk egy kettős mondét, ugye ez a vigyorgó, akkor az is működik. Na, köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ne felejtjétek, hogy windows-trükkök.gmail.com ide küldhettek kérdéseket. Sziasztok!